egy 30 másodperc. Kurva. Majdnem megtoltuk. Hát még lett támúra a fénybeerő, csak akkor félkupfetszik az áll. Szerintem annyira erővel nem. Ezt utálom a lámpát, itt ott pirosra vált, ez kialszik, azt utána meg egyszerűen zöld lesz. Ezt aki nem volt itt, tudod, az nem mer átmenni. Ja. Ja. Halló! Azt, hogy nem működik a tudom. Azt a kurva pedig ütöttem. Nem az. Még csába! Igen, az még egész jó. Jó volt, ja. Legalább itt szép gyere, az dolgok van. A K3 diszkóban olyanok járnak.